A türkiszkék konyhádban fog szülni. Túrót fogsz enni pirítóssal és olivával. Meg fogod nyitni a telefont. Egy idegen fog megjelenni rajta. A videó címe az lesz: Pinceajtó 99 osztozni akar az ételen. Egyél velem. Fel fogsz állni, és elindulsz. De az idegen nem fog elengedni. Ha elmész, lecserélek. Kisétálsz a konyha ajtón. Az idegen meg utánad megy. Gyere, egyél velem. Enni fogsz a türkiszkék konyhádban, de valami nem lesz rendben. Ránézel a plafonon lévő neonfényre. Meg fogod változtatni a Kelvin fokot. 3200 Kelvin túl hideg. 6000 Kelvin túl meleg. Vissza fogsz váltani 4000-re. Amint leülsz, egy alak fog benézni az ablakodon. Nevetni fog. Ez helyesnek fog tűnni. Az utolsó dekorációs elemnek. Olyan kényelmetlenségnek, mint amit egy rossz szögben elhelyezett bútor, vagy elrepett fal nyújt. Azt fogod akarni, hogy valódi legyen. De nem az. Az égett kenyérszaga el fogja vonni a figyelmedet. Pirítós fekete lesz. Be fogod kapcsolni a szellőzőt, és ki fogod nyitni az ablakot. Szükséged lesz egy új kenyérre. És el fog sétálni a boltba. Konyha üres lesz. Fél túra az asztalon. Olivákkal. Ahogy visszaúton megközelíted a házat, meg fogod látni a konyha ablakodat. Nyitva lesz pontosan úgy, ahogy hagytad. És egy gondolat nem fog tágítani a fejedből, hogy benéz az ablakon. A fejednek csak a fele fog látszani. És rá fogsz döbbenni, hogy te vagy az alak. Te vagy az utolsó dekoráció. Inkább ülni fogsz, és enni. Olivát, túrót és pirítóst. Meg fogsz állni. Valami van a túróval. Egy szál áll ki belőle. El fogod kezdeni kihúzni.
de úgy tűnik, ez a szál végtelen lesz. Átfűzöd egy tűn, utána a tűt átszúrod a kenyeren, de el fogod kezdeni húzni. De a szál hirtelen megáll, megpengeted. A kenyér elkezd dobogni, mint egy szív. Letörsz belőle egy darabot, és megeszed. Ez a dobogó kenyér lesz a legfinomabb, amit valaha ízleltél. A türkisz konyhádban fogsz ülni. Te is hallod? És a szokásosat fogod enni. Egy matrioska baba fog berepülni az ablakodon. Fel fogod emelni. És kinyitod. Üres lesz. Úgy döntöl, hogy megtartod dekorációnak. Amikor egy újabb matrioska baba fog begurulni. Fel fogod emelni. És kinyitod. Viszont ez a matrioska baba más lesz. Végtelen bőség zavarában úgy döntesz, hogy ez neked nem kell. És el fogod dobni. El fogsz indulni a kinti kukához. Csak a belső részét fogod eldobni. És az üres külsőt meg fogod tartani. Mielőtt visszaérnél a házadba, meg fogod látni a nyitott ablakodat. És be fogod dobni a matrioskát. Enni fogsz a konyhádban. A szokásosat. Túrót, olivát és pirítóst. Pingpong meccs hangját fogod hallani. Lassabban. Valahogy így. Klik, klak, klik, klak. Előtted egy majommoszkos alak fog pingpongozni a fallal. Ismerni fogod a menetet. Ha megzavarod a majmot, a játéknak vége. A játéknak pedig soha nem szabad véget érnie. A villa véletlenül ki fog repülni a kezedből. Hoppá! A majom le fog ülni melléd, és a kezedbe fogja adni a villát. El fogod venni tőle. Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run. Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run. Bang, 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 bang goes the farmer's gun. Run, rabbit, run, run.
Enni fogsz a türkiszkék konyhádban. Mondom, enni fogsz a türkiszkék konyhádban. Előre fogsz hajolni. És bele fogsz nézni a fejébe. Semmi. Meg fogod próbálni elvonni a figyelmét. A következőt fogod írni. A hűtőajtó agresszívan ki fog nyílni. Újra fogsz próbálkozni egy olyan Dologgal, ami már bevált. Ez bizony nem jött össze. Cseréld le az alanyt. Le foglak cserélni. Run, rabbit, run, run, run. Meg fogsz találni.